Sziasztok! Megnézzük, hogy mi várható a jövő héten. Ahogy szoktam, hogy mire lehet felkészülni, és hogyan készüljünk rá. Úgyhogy háromféle kártyából kérdezek, és a harmadik az a mennyei üzenetek. Úgyhogy kezdem is, jó? És akkor megnézzük, hogy milyen lapok érkeznek. Így. Na. Ez az egyik. Aztán megnézzük a következő pakliból, mi érkezik. Szuper, és akkor a harmadik, ez pedig azok az üzenetek, amit jó, ha megszívelünk, vagy legalábbis érdemes figyelni rá, kicsit jobban talán, mint minden másra. Na, láthatóan megérkezett. Most azt nézem, hogy láthatóak-e a kártyák. Talán még így az alsó is látszik. Alsó sor is végig látszik. Igen, így jó lesz. Wow! Nos. És akkor lássuk. A hét első napjára megérkezett a Lilium, az Erő nagy arkánuma és a 39-es lappal az 5-ös csakra, Gábriel arkangyallal. Az 5-ös csakra a torok csakra, és itt látható a világos kék színe, és Gábriel a kommunikációért, hát nem azt mondom, hogy felelős, hanem hogy ő tud segíteni, vagy ő segítségét lehet kérni akkor, hogyha kommunikációs nehézségeink vannak, ha nem tudjuk megfelelően kifejezni magunkat, ha nem úgy mennek a dolgok, nem tudjuk, hogy hogyan mondjuk el, de akár a női kommunikáció fejlesztésében is lehet az ő segítségét kérni, és valamilyen módon érkezik is válasz. De nézzük az első lapot, a Lilium. A Lilium az mindig valami tiszta és szép dolgot jelent, és itt úgy látom, hogy a új héttel, mindegy, tehát holnaptól, vagy attól a naptól, amikor ezt így megnézed, onnantól kezdve egy ilyen tiszta időszak, mint a tiszta lappal indulnál. Mert itt a lilium ugye a szűziességet jelenti, bár itt azért vannak benne rózsaszín és fehér liliumok is vegyesen, ellentétben a többi kártyával. És itt tulajdonképpen ez a rózsaszín az nem csak azt jelenti ebből a szempontból, hogy tiszta lappal indulhatsz, hanem azt is jelenti, hogy itt érzelmekkel is érdemes foglalkozni, mármint a párkapcsolati érzelmekkel és azoknak ahhoz való hozzáállással, és akkor nem véletlenül mondtam itt a női energiának a kommunikációját, vagy a női kommunikációt, hogy lehet kérni
Gábrieltől, mert itt az érzelmeknek a kifejezését is, hogy hogyan fejezzük ki, hogyan adjuk a másik tudtára, úgy, hogy közben ne tárulkozzunk ki, vagy ne legyen olyan nyomulós, na ez a jó szó. Itt az erőlapjával is pont erről van szó, tehát, hogy ő úgy tudja ez a nő megszelídíteni ezt a fiú oroszlánt, hogy ő közben nagyon szelíd marad. És itt a női energia lesz akkor a a hét első napjának, vagyis a következő nap energiájának a fő mondandója, vagy a fő energiája, a női energia, annak a kifejezése, annak a megnyilvánulási módja, ez lesz a lényeges. És akkor megnéztük a második nap, kijött a jegesmedve, a kelyhek lovagja, és a támogató kapcsolódások, vagy a védő kapcsolódások, de inkább ezt a támogatónak mondanám, gyógyítónak, gondoskodónak, de ez mindenképpen egy szép kapcsolódást jelent. Tehát itt lehet, hogy első nap a női energiának, a női energiánknak a felerősítéséért lesz célszerű imádkozni, vagy arra érdemes segítséget, támogatást kérni az égiektől. A második nap viszont határozottan itt arról szólnak, hogy ezt a női energiánkat olyan helyre investáljuk, vagy olyan személy felé nyilvánítsuk meg, aki egy ilyen gondoskodással vesz körbe bennünket, és ne akárkinek akarjuk átadni ezt az energiánkat. Ne egy ilyen, csillcsap lovagnak, mint a kelyhek lovagja, aki nagyon szép, nagyon díszes kelyhet hoz, és nagyon fehér a lova, bár van rajta egy kis dísz is, de önmagán ott van a páncél, vagyis, hogy ő úgy mutatja, hogy vannak neki érzelmei, de valójában ő saját magát megvédi mindenféle érzelemtől, és a medve az pedig egy ilyen megjegesedett, megfagyott dologra utal, a jeges medve, és én azt gondolom, hogy itt a legnagyobb kihívás a második napon ez, hogy tényleg ebből a megfagyott környezetből ki akarnánk törni, és lehet, hogy lenne is vállalkozó, hogy aki ezt így lehetőséget biztosítana nekünk, csak itt arra hívják fel a figyelmet, hogy jól nézzük meg, hogy kinek adjuk oda a szívünket. Ki az, aki képes bennünket így elvarázsolni, és közben semmit nem akar adni, mert ő maga páncélban van. Tehát, hogy ez a kelyhek lovagja, ő nem egy gondoskodó, nem egy önátadó lovag. Az csak egy kelyhek lovagja, aki jön is, megy is, amikor kedve tartja. Úgyhogy erre nagyon érdemes figyelni, és ezt megint csak abból tudjuk meg, hogyha itt kérjük a segítséget a megfelelő kommunikációra, mert lehet, hogy érezzük mi azt, hogy ez a lovag, ez nem gondoskodó szándékkal érkezik, nem azzal, hogy ő mellettünk áll jóban, rosszban, de nem tudjuk valahogy ezt neki kifejezni, hogy mi nem erre vágyunk, és ha kérjük a Gábriel arkangyal segítségét, akkor ebben ő tud segíteni. És akkor elérkeztünk a harmadik naphoz, a harmadik napon a madarak, a kelyhek hetese és az összetört szív energiája mutatkozik meg.
Hát a madarak alapvetően itt a pletykákról szólnak, arról, hogy lehet, hogy túl sokat fecsegünk, vagy túl sokat képzelünk ettől, vagy túl sokat várunk ettől a lovaktól, és egyfajta illúzióba is ringathatjuk magunkat itt a Kelyhek hetesével, mert annyi mindent ajánlhat, annyi minden belefér az ő egy nagy díszes kelyhébe, és ő ezt mind-mind a lábunk elé akarja tenni, és közben pedig valójában nagy eséllyel csak a szívünket akarja összetörni, és ha ezt el szeretnénk kerülni, akkor ezen a napon különösen legyünk óvatosak, legalábbis erre figyelmeztetnek a lapok, hogy ha bármi olyan történik velünk, ami hát gyanúsan mézédes, akkor gyanúsan kellemes valakinek a viselkedésében, akkor gondoljunk arra, hogy az bizony lehet, hogy csak illúzió, lehet, hogy csak látszat, és a végén egy fájdalmas szívtörés lesz belőle. Ezt megelőzendő készül ez a videó is, hogy akkor így tudjuk ezeket az energiákat, a saját energiáinkat befolyásolni. Na és akkor a 4. nap a 4-es lappal folytatjuk, ami a ház, aztán a botok apródja, és a pénzügyi egyességek, a pénzügyi tranzakciókról van szó. Itt a 13-as lap, és az is 4-es, tehát itt ezen a 4. napon nagyon érdekes a 4-esnek a dominanciája, mert a ház is 4-es számmal van, és a 13-as is összeadva 4-et ad ki, így számmisztikailag, az pedig az uralkodó lapja, bár itt csak botok apródjaként jelenik meg, de lehetséges, hogy az otthonunkkal kapcsolatosan szeretnének valami figyelmeztetni, az, hogy ne tévesszem meg bennünket itt a botok apródja, ne tévesszem meg az, hogy valami kis dolog történik, annak súlyos következményei lehetnek, hogyha nem vesszük elég komolyan, akár pénzügyileg ezeket a dolgokat, például ha az otthonunkkal kapcsolatos, de ha nem az otthonnal kapcsolatos, hanem párkapcsolati vagy munkahelyi kapcsolatok szintjén, ahol ugyancsak lehetnek pénzügyi kapcsolatok, vagy pénzügyi konstrukciók, akkor bizony abból üres szekrény, üres páncélszekrény is lehet, illetve a házra vonatkozóan súlyos következményei a későbbiekben. Szóval itt kifejezetten erre próbálják fölhívni a figyelmet, hogy az otthonunkkal, így a családi stabilitásunkkal összefüggésben jól gondoljuk meg mindent, ami kiadás, minden, ami bevétel, és minden, ami túlságosan pozitív kecsegtet, pozitív eredménnyel kecsegtet, mert hogy ott a dolgok mögé kell nézni, ugyanis az két irányban is mehet, lehet jó is, meg rossz is, csak elsőre hajlamosak leszünk elhinni a jót. Tehát itt az óvatosságra int. Na, és akkor eljutottunk az 5. napig, amikor is megint a madarak érkezett, ugyanúgy a 12-essel, mint itt, csak azt leszámítva, hogy itt a bagyok vannak rajta. Nem úgy, mint itt a fecsegő kis apró énekes madarak, akik repködnek jobbra-balra. Nem, itt a bagyok pedig tudjuk, hogy bölcsek és okosak, és nem utolsó sorban ők a háttérben dolgoznak. És itt a kardok 10-ese, valamint a bocsánatkérés, a megbocsátás lapja van. Hát, ha egy ilyen szituáció van, mint a kardok 10-ese, ahol hát itt nem hátba szúrták, hanem szemből küldték a földre
ezt a földön fekvő nőt, és ott vannak a kardok, amelyek nem engedik őt felkelni, akkor itt bizony el kell itt a bocsánatkérés a másik fél részéről, de én itt ezen a napon arra hívnám fel a figyelmet itt a baglyokkal, hogy ne dőljünk be a látszat bocsánatkérésnek. Ne dőljünk be annak, hogy egyszerűen valaki azt mondja nekünk, hogy jaj, ne haragudj, nem akartam ezt tenni veled. Inkább itt úgy gondolnám, hogy legyen tanulság ez a kardok 10-ese. Arra nézve legyen tanulság, hogy előfordulhat ez legközelebb is. Képes ez a személy másodszor is megtenni? A bölcs bagoly ebben az esetben lehet, hogy azt venni ilyenkor, hogy próbára teszi, mielőtt valódi megbocsátást tenni, előtte próbára teszi, hogy ezt most komolyan gondolja el. És én egyébként nagyon a megbocsátás híve vagyok, és azt gondolom, hogy ez nagyon fontos. Főleg azokkal a személyekkel, illetve azokkal az eseményekkel kapcsolatosan, ami a múltban történt. De ami a jelenben történik, ott nagyon is körültekintőnek kell lenni, mert ha egy meglévő kapcsolatban, amiben jön és újra fel akarja venni velünk a kapcsolatot, ott érdemes próbára tenni, hogy legközelebb is megteszi ezt velünk. Úgyhogy a bölcs bagolyok itt azt mondják, hogy tegyünk próbát, mielőtt a feltétlen bocsánatunkat megadjuk ennek a személynek. Nagyon fontos az, hogy a bizalmunkat hogyan adjuk oda. Mert itt a bizalmat lehet bárgyú és felelőtlen módon is osztogatni, akkor is, hogyha már 3-szor hátba szólt, akkor is, hogyha 3-szor hazudott és becsapott, és még mindig elhisszük neki, meg lehet úgy is, hogy jól van, hát megbocsátok, de ez engem nagyon rosszul érintett, és ezt legközelebb nem tudom elfogadni már, úgyhogy, és innentől kezdve nem ugyanazt azt a viselkedést adni neki, ahogyan korábban volt, hanem érezze azt, hogy ez neked nagyon fáj. Tehát úgymond nem azt mondom, hogy büntetni, éreztetni kell vele a tetteinek a következményeit. Tehát vállalja a felelősséget, azt, hogy távolságtartóbb lehetsz vele, azt, hogy nem bízol meg benne, és ezt meg is mondhatod neki, hogy nem bízom benned. De ehhez nektek kell ezt, gyakran nevezik ezt határhúzásnak is. Igazából ez az egészséges bizalmatlanság, ez az egészséges énnek a becsülése. És nem a határhúzásról van itt szó, hanem hogy én mire becsülöm magamat. Becsülöm annyira, hogy elmondom, hogy ilyetén velem ne lehessen többet megtenni, mert ez számomra nem elfogadható. És ha ő bármit akar tőlem, akkor tegyen érte valamit. És akkor eljutunk így a 6. naphoz. A 6. napon a gólyák. Ott vannak a gólyák, a botok 8-asa és a korszakok gyógyítója. És érdekes, hogy a gólyák 17-essel az a 8-as, és a botok 8-asa is 8-as, ami mind a kettő a bőségnek alapja, illetve a gólyák még a bőségen kívül hasonlóan itt a liliomhoz egy új időszaknak, egy új időszámításnak a kezdetét jelenti, de ez az új időszámítás az nem feltétlenül olyan tiszta és olyan szűzies, mint itt a liliomnál, hanem sokkal inkább ez például egyes esetekben jelentheti a gyermeket, mint ami utána következik, az is egy új. Érdekes, hogy
legalább 3, illetve én itt a baglyokat is a 4-hez, legalább 3-4 lap van, amelyik arra utal, hogy ezen a héten vagy lehetőségünk adódik arra, hogy megújítsunk kapcsolatokat, megújítsunk helyzeteket, megújítsunk saját nézőpontunkat, és itt például a 6. napon ez a megújítás, ez szólhat információról, ez szólhat kommunikációról, ez szólhat mindenféle gyors cselekedetről, és azt gondolom, hogy itt a gyógyító korok, a korok gyógyításán azt jelenti, hogy elérkezhetünk egy olyan időszaknak a végére, amikor azt tanácsolják számunkra, hogy amit itt is mondtam az előbb, hogy ne a rutinnak, ne az ösztönnek megfelelően akarjuk elfogadni mondjuk egy bocsánatkérés, ne csúszunk át, vagy ne csúszunk át azon az esetőségen, hogy ő mit csinált velünk, hanem úgy lépjünk új korszakba, hogy közben az előzőt úgy zárjuk le, hogy azt a lehető legjobban meggyógyítjuk magunkban is, meg a másik személynek is felelősségvállalásra kérjük, vagy hát felszólítjuk őt. És akkor a 7. napon a gyermek, az érmék 7-ese és a személyes, és azt a kapuhoz érünk oda, ahol a személyes gyógyulás és a boldogság felé nyílik ez a kapu. És itt megint érdekes, hogy itt a érmék 7-ese és a 3 meg 4 az 7, tehát itt meg a 7-es számnak van nagy jelentősége, a 8-as a bőség, a 7-es pedig az isteni áldásnak a lapja, tehát hogy itt meg hát 7. napról van szó tulajdonképpen, és ugye a 7. napon megpihent a teremtő is, amikor létrehozta a világot, és itt valahogy erről van itt szó, hogy az érmék 7-ese is a türelemről, a higgadtságról, az eddigi eredmények betakarításáról van szó, és arról is van szó, hogy nézzük meg, hogy mit akarunk betakarítani, hogy amit be akarunk takarítani, az mennyire szolgálja a mi saját személyes egészségünket, és mennyire szolgálja a mi boldogságunkat. És itt a gyermeklapjával, mint mondtam, ez is egy új időszak kezdetét jelenti. És lehet, hogy ez más szemszögből. Tehát itt a botok 8-asával a kommunikációban, az információáramlásban, az utazásban nyilvánulhat meg ez az újdonság akár, és abban, hogy itt egy olyan időszaknak a lezárását és meggyógyítását végezzük el ezzel a kommunikáció változtatással, ahol itt az elején ugye kértem, hogy mondtam, hogy itt lehet kérni a Gábrielnek a segítségét, és talán itt a hét végére tudatosul is bennünk, hogy mi és hogyan lehet ezt tényleg jól megcsinálni. A 7. napon viszont ez az új időszak, meg a türelemnek a megélése, az, hogy hogyan tudunk magunkon úgy uralkodni, hogy a türelmetlenségünket legyőzzük. A személyes gyógyulás és a boldogság kapuja, ha kinyílik, akkor az azt is jelentheti, hogy én mondhatom, vagyis hát vigasztalhatom magamat azzal, vagy a türelemre intésnél, hogy hát kinyílt a kapu számomra. Már csak egy kicsi hiányzik ahhoz, hogy én oda be tudjak lépni. De ehhez még várnom kell, de már nyitva van, tehát hogy lássam a pozitív oldalát a dolgoknak, és
és akkor könnyebb a várakozás, könnyebb a türelmet, mint hogyha a negatív oldalára tekintek a dolgoknak, a rossz részét nézem, vagy mi hiányzik, arra figyelek, ha ehelyett figyelhetek arra is, hogy itt a szivárvány. Ha én egyszer oda be tudok lépni, akkor engem ott a csoda vár, és én nekem kinyílt a kapu, tehát méltónak tartanak arra, hogy belépjek. És akkor be tudok lépni, és itt van a szivárvány, tehát, hogy itt tényleg erről van a szó, hogy a türelmünket ezzel tudjuk alátámasztani, hogy ott a cél, mind a kettő, alul is, fölül is, a lévőkártyán ott van, hogy mind a kettőn, hogy megmutatják a célt, hogy ha türelmes vagy, és erre fókuszálsz, arra fókuszálsz, hogy hogyan lesz neked jobb, mit kell ahhoz tenned, hogy te jobban érezd magadat, és majd, hogy elérd ezt a szivárványos állapotot, akkor a türelem már nem is olyan nehéz feladat, nem is olyan nagy önuralmat igénylő feladat, hanem ez már így magától jönnek ezek a dolgok. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy nagyon szép üzenet megint erre a hétre. Hát remélem, hogy segít sokat nektek, mert vannak benne olyan gondolatok, ami például itt a harmadik nap, ami megelőzhetsz vele akár egy nehéz szívfájdalmat is, hogyha eszedbe jutnak, vagy például itt, amikor vissza akar valaki jönni, és felszínes bocsánatkéréssel akar újra a kegyeidbe férkőzni, ott javasolt az, hogy óvatosan. Úgyhogy remélem, hogy ez segít, ha megírjátok kommentbe, hogy ezt mit gondoltok erről, illetve hogy mennyire hasznos ez nektek, annak nagyon örülök, és nagyon köszönöm, és köszönöm a lájkokat, feliratkozásokat is, meg ha megosztjátok ezt a videót, hogy minél többen lássák, az is nagyon-nagyon jó lesz. Ha egyéni kirakást szeretnétek, vagy bármilyen egyéni konzultációt, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és minden mást is. Úgyhogy addig is, amíg találkozunk, vagy beszélünk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!